Hello, Spooner vagyok, és ez itt a Mesteremszél Minecraft sorozatom második része. Éppen Jodacraft első szerverén vagyok, amit mondom, kedvenc szerverem. Hát kinőtök. Mindegy. Ez nem olyan lényeges. Nekem van egy kis a fejpiacom, például most meg is mutatom. A első szerverén a Warp neve per Warp Subhead. Így beadja, megfordulunk, és hát itt is vagyunk. Mondjuk ezek itt az én fejeim, ezek itten így, ez B-ben X feje, MH+, ez meg Momo Staff feje, ez a régi feje. Biztos még régi volt leírva, meg nem tudom, ez meg Minez 13 feje, ilyen fekete. No mindegy. Nem tudom, most lehet gondolkodok valami. Nem érdemes, hogy de. Jaj, vennem kell földet, azt csinálni egy vasgólemet. Per Warp piac. Hát nem is tudom, hogy csináljak. Ja, hát megmutatom már, hogy lehet vasgólemet építeni. Az nagyon kemény, meg bármi. Hát, meg egyszer nekem olyan volt, felütte a pukot 5 masra, azt meghalt, hát én akkor átogtam, akkor na mindegy. Örültem is neki, mert meglássa a szörnyet, oza megy nagy gyorsan, az csá. De mondjuk a vasgólemet, ha megöljük, mínusz pénzt van nekünk a Minecraft, aztán mínusz $6. Hát, mivel én fogok lerakatni diacica a karimmal, egy warpot JC-n, egy ilyen per warp parkot, úgyhogy sajnos meg kellett ölnöm a gólemet, úgyhogy hát nekem $8 van le. De mondjuk a farkasot megöljük, vagyis a wolfot, az is van le pénz. Egyszer nekem olyan volt, vagyok mesteremcén, rám támad egy farkas. Majdnem megöl, hát mondom, Dick, ilyen nincs. Sajnos meg kellett tölnöm. Picit nehéz volt kézzel, na de... Na, mi bajod van ma? 4 darab vastam kell a vasgólemhez. Így, meg egy tök. Egy töket nem is kéne venném. Mindegy. Elvileg jövő héten, körülbelül jövő héten, vagy karácsonyra itt, vagy VIP leszek. Aki mesterem szézik, tudja a rangokat. Úgyhogy nem is kérdezi, hogy mi az Elite meg VIP. Hogy ez a mikrofon úgy idegesít. Na mindegy. Remélem lehet jól hallani, nem tudom. Akkor a legjobb. És akkor mit akartam venni? Föld. Egy pillanat veszek. Ma megint lassan azok az egerem videón kívül, úgyhogy meg kéne vennem. Amúgy ennyire az kívül is. Most így Hát piacon igen. De abban nem. Nem adok gyémit. Lehet, hogy nem tőlem kérdez, de akkor adok gyémit. Van kéne vagy 64 földet. Legalább, vagy hogy hívják? Így 64 föld, $64. Hogy akkor be tudjam temetni. Mert van 2... Megvettem már? Vazel, most nagyon laggolok. Ami nagyon egy idegesít. Amúgy aki Jodacraft-tal játszik, biztos, hogy gazdag vagyok, nekem is sajnos, mindjárt megnézem. Csak megvenni a kibaszott földet. Na de mindegy. Vedd már meg! Puhaj! Mindjárt kivágom. Ez szart. Fúdjunk ki bele, úgy elkezdett raggolni. Ez meg de idegesít. Már megint csak Legion Crafton tudok játszani. Amúgy szerintem ez most a Mendiken miatt van, ezzel is tegnap
voltam, vagy egy órát, hogy így dobált lefele folyton. Kiléptem mesteremszéből, most újraindítom az internetem, hát ha jobb lesz. Ezt kellett csinálnom egy csomószor is tegnap. Nem, amúgy csak egyszer kellett, de mindig. Ígre. Nem tudom, most nem tudom, hogy látszik a videóban, de nekem, mikor elindítom a szüneteltetés után, nekem nagyon elkezd villogni az egér, nem tudom, hogy ez látszik a videóban. Hát remélem, nem. Ez is egy hülyeség ott vanni a molaszkát simogatni és a pankészt. Alapoljat nem is lehet. Ez de egy hülyeség most. Végre. Jobbítunk gyorsan egy picit a terem. Én is ennyit. Éppen jön, repseljetek be. Ez az! Hát akkor itt is vagyok. Csak megváltam, még belép. Pillanat. Ezt most tudom betömíteni, meg azért vettem a 2x24 földet. Úgy elég engem ezok. Nagyon. Nem baj. Ez mi volt? Nem baj, már jövő héten meg egy új bet. Ezt arra felrak a mesteremszét, és megnézzük, hogy úgy mi lesz. Oj. Eddig ez nagyon bőven. Aj, sajnos készkezem. Úgy utálom. Mondom, miért vesz az életem? Már azt akkor inkább tudni fogod. Majd mindenkinek ajánlom, hogy steak egyen, nem valami mást. Hát az steak az 4 hústat. Ma majd 10 szorok. Ja, majd nem. Amúgy Mikael megépített a magas búlemetén végé is a videónak, mert sajnos nem még a suliban, és még hál is van. Holnap környezetből nagy dolgozatom. Tanulnom kéne. Ja, de egyébként, ha most mesteremszén kimegy a telekről, akkor elég lassan megöli az ölet a telekről, mert kiment a szörny, azt ott van, fogja, amíg látja, az fogja, kimegy, megöli. De utána ez tegnap nekem úgy volt, hogy Gyertyicel Karimmal, hogy bejött. Fogta, az bejött a tele vissza. Ez még az én is voltam. Barház. Ja, még nincs vége, tényleg. Én a vasgólem. És ha például belik, ami nem olyan jó dolog, levesznek tőle 8 vagy valamennyi dollárt, de én most elmondottam olyan izét. Egyébként a hógónemnek és majdnem ugyanígy kell, csak annak nem kell 2 kart rakni. Kérdem még ma ezt az állavas tömböt. Na végre. Köszönöm. Piszok feje. És így. Miért nem alakult ki? Ez bugosodik. De bugos. Ez bug. De bug. Tessék, ja. Utaljanak lefelé. Szia! Hello! Ne nyígy vagy nem építés. Köszönöm a figyelmet, Ádám volt a Bizsát, csász. És Ádám voltam már.